Ez itt Vicky Couchman, díjnyertes fényképész. Ez pedig a megbízás. Az egyedi fotópályázatunkon való részvétel és győzelem új irányt szabhat életének. Mi az ön műfaja? A portré? A tájkép? A makró? Vagy a sport? Akár kezdő, akár gyakorlott műkedvelő a fényképezés terén, most megbízást kaphat egy olyan feladat elkészítésére, amely egész Európában televíziós bemutatásra kerül. Csak a fényképezés iránti elkötelezettségre van szükség. Segítségképpen Vicky készített egy online fényképezési segédlet sorozatot. A webhely címe a film végén található. Az EOS fényképezőgép tárcsájához hasonlóan a fényképezési segédlet is 4 részre van osztva. Ismerteti az alapvető információkat. Például tippeket ad a megfelelő felszerelés, az objektív és néhány más tartozék kiválasztásához és használatához. A kompozíciókészítés módját, a téma lehető legjobb beállítását és a helyszínen való munka részleteit is bemutatja. A díjak sorában 72 Canon EOS készüléket osztunk ki 520 000 forint értékben. Bármi legyen is az, ami megragadja a képzeletét, most itt a lehetőség a bizonyításra. A 8 döntős versenyző utazást nyer az UEFA Euro 2008-ra, ahol a feladat teljesítéséhez segítséget kap egy ismert profi fényképésztől, és lehetőséget kap egy kieséses versenyben való részvételre. Minden kategóriában egy nyertest választunk ki. Minden nyertes lehetőséget kap egy álomfeladat elvégzésére egy ismert profi fényképész vezetésével, ahová csak vonzza a képzelet. Egy életre szóló élmény megörökítéséért. Látogasson el weboldalunkra és regisztráljon! Készen áll a megbízás teljesítésére?